Sziasztok! Egyik kommentben szerepelt, hogy miért az ex és miért nem az új kapcsolatokra. Úgyhogy most úgy gondoltam, hogy csinálok egy olyan videót, ami a most induló vagy újrainduló kapcsolatokra vonatkozik, és két csoportot gondoltam ebből csinálni. Egy az egyes csoport és ő a kettes csoport, és kérlek, hogy válasszatok, hogy melyik az, ami érzésetek szerint titeket jelöl, vagy megnézhetitek mind a kettőt, talán mind a kettőben lesz olyan, amit érdemes hallanatok, és itt most az elején is elmondom, hogy ne felejtsétek el, hogy még hónap végéig van lehetőség arra, hogy a csatorna születésnapi napjához kapcsolódóan az 50%-os kedvezményt ezt igénybe tudjátok venni a kirakásokra, úgyhogy a leírásban megtaláljátok mind a kuponkódot, mind az elérhetőségeket, és akkor vágjunk is bele, és nézzük meg azt, hogy akkor ebbe, akik az első csoportot választották, nekik az újonnan induló vagy a megújuló kapcsolatukról mit lehet most tudni, mi az, amit megtudhatunk erről a kapcsolatról. Lássuk, mi az, amit erről a kapcsolatról megtudhatunk. Az látszik, hogy ebben a kapcsolatban mindenképpen jelen van a szenvedély. Az is látszik, hogy találkozások alkalmával azért nem teljesen a béke honol, tehát néha vannak ott kisebb viták vagy összetűzések, de az is lehetséges, hogy ezek nem viták vagy összetűzések, hanem a csiszolódásnak egyik fajtája, amikor talán úgy fogalmazzátok meg az elvárásokat, vagy ti, vagy a másik fél, hogy azt túlreagálva, vagy túlérzékenyen fogadja a másik személy. Tehát, hogy itt azért lehetnek olyan helyzetek, hogy túlérzékenység. Ugyanakkor itt megjelenik nekem ő jelölheti a női tagját, vagy hát akit itt a női taggal jelölünk ebben a kapcsolatban, őt is jelölheti, aki vágyik erre a kapcsolatra, akiben talán erősebb a vágy erre a kapcsolatra, mint a másik félben. És lehetséges, hogy például ezek a viták, amiről az előbb beszéltem, az nála időről időre megjelennek, vagyis neki a megnyilvánulásából ered, hogy például ő lehet, hogy gyakrabban szeretne találkozni, tehát a találkozások gyakorisága, vagy a miensége miatt emel szót, és akkor azt a másik fél az nem úgy fogadja, vagy nem úgy éri, de akkor megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg erről valami bővebbet, például itt a találkozásról, hogy mi van itt, miért probléma ez. És a vágyra is kérnék szépen. Hát egyes esetekben a találkozások azok csak nagyon felszínes találkozások, és lehet, hogy ez indokolja a vitákat is, hogy nincsen
legalábbis az egyik fél nem érzi azt, hogy ez egy elköteleződés felé haladna, hanem csak olyan felszínesnek marad. Én mind a két a plusz információból én azt látom, hogy itt is marad a stabilitás, tehát hiányzik pontosabban a stabilitás, hiányzik a kapcsolatnak az erősödése, és itt is az elköteleződés, a tartóság az nem nyilvánul meg. Úgyhogy nagyon is lehetséges, hogy emiatt van ebben a kapcsolatban például vita, és akkor még kérnék szépen itt a bosszúságra is, hogy az hogyan van, arról mit tudhatunk meg. Igen, lehetséges, hogy, mint az előbb is mondtam, hogy az egyik fél a reményeinek hangot ad, de nem biztos, hogy úgy ad hangot, ahogy azt a másik be tudja fogadni. Itt az érzékenységgel fejeztem ki az előbb, de itt most azt is kapom hozzá, hogy tulajdonképpen lehet, hogy úgy fejezi ki, hogy a másik azt hiszi, hogy őt kényszeríteni szeretné valamire. És akkor itt most talán az egyes csoportnak az a jellegzetessége, hogy itt a felek között egy egymás mellett elbeszélés van, tehát itt a kommunikációt lenne érdemes javítani, mert nem ugyanazt értik az egyes kifejezések alatt, és ezt nagyon gyakran tapasztalom, hogy azt, amikor beszélgetünk is például egy elemzés során, egy egyéniben is, hogy akkor az a válasz, hogy hát tudnia kellene, de hát nem tudja. Tehát, hogy ez a lényeg, hogy és ezt férfi-nő, tehát mindegy, hogy férfi vagy nőről beszélek, mind a két esetben elkövethetik azt a hibát, hogy azt hiszik, hogy a másik tudja. De itt a lényeg az, hogy nyugodtan el lehet mondani a másiknak, hogy én ezt szeretném, még mielőtt mondjuk lejár a határideje, és akkor utólag teszünk szemrehányást, hanem az, hogy én el lehet mondani, hogy hát én örülnék neki, hogyha ez történne. Én örülnék, hogyha kapnék ajándékot, vagy például, hogy holnap után születésnapomban tudod, hogy mivel szeretném, ha meglepnének? És akkor így azt így viccesen el lehet neki mondani. Egyrészt például a párunk, ha elfelejtette, hogy holnap a születésnapunk van, akkor húha, eszébe jut. Ha másrészt pedig, ha elmondod neki, hogy mivel szeretnéd, akkor azzal fog meglepni. És senki nem találja ki, tehát aki azon a véleményen van, hogy hát találja ki, meg tudnia kellene, nem kellene tudni. Vagyis hát ha ezt várod, akkor nyugodtan, ehhez is jogod van, csak nem biztos, hogy életed végéig találsz olyat, aki ezt tudni fogja, és mindig ki fogja találni, tehát sokkal egyszerűbb, hogyha azt választjuk, hogy hát akkor választunk egy másik harcmodort, egy másik technikát, és akkor szépen elmondjuk neki, hogy hát én ezt szeretném, és úgy kedvesen, bájosan, és akkor a másik személy, ha egyáltalán érdeklődik irántad, akkor ezt ő venni fogja. És akkor el lehet kerülni ezeket a csapdákat. Na, hát megnéztük, hogy akkor ez a csoportnál jelenleg így áll a helyzet, és megkérdezzük azt, hogy ők hogy éreznek, hogy gondolnak egymásra, mit éreznek egymás iránt, tehát hogyan viszonyulnak ők kék-két lappal, tehát hogy gondol, hogy érez a női fél iránt, itt a férfi, neki kérnék szépen ebben a csoportban, mit érez a férfi és a nő, ő mit érez, ő benne mik vannak. Húha, na hát ez csodálatos, mármint nem az, hogy hogyan éreznek, hanem az, hogy amilyen különbség kijött. A férfi részéről az látszik, hogy
hogy ő pusztán odáig jutott még, hogy szeret vele találkozni, jó vele lenni, vágyik arra, hogy együtt legyenek, vágyik a testiségre, és pont. És akkor rákérdezünk még, hogy mit tudhatunk meg a találkozásról, milyen bővebb információt, és a vágyakozásról. Igen, szóval itt azt mondtam az előbb, hogy pont, és körülbelül ennek ez is a lényege az egésznek, mert azt mutatja, hogy jól érzi magát a nővel, szeret vele lenni, de itt nem érzelmekről van szó, úgy érzi, hogy ez egy újdonság erejével hat rá ez a kapcsolat, legalább ebben pillanatnyilag még nem érzi azt, hogy ő neki nagy elköteleződést kellene lenni, nem érzi még a hasonlatosságot a múlthoz, hanem úgy érzi, hogy ez eltér a múltbeli tapasztalataitól, és ez ilyen felszabadító élményként éli meg, és ez a férfinak a kapcsolathoz a hozzáállása. Ellenben a női fél részéről, hát itt már megjelenik a féltékenység és a szerencse. Tehát ő benne itt már bizony érzelmek vannak, méghozzá akármilyen apropóból, de ott a féltékenység, ami alapvetően arra utal, hogy ő benne esetleg birtoklási hajlam van, ami ismét csak vezethet oda, hogy viták és veszekedés keletkezik, hogyha ez másképp is megnyilvánul, de akkor rákérdezünk itt a féltékenységre, hogy erről mit lehet tudni, még pluszban. Szerencsére is kérek szépen. Lehetséges, hogy ennek a női félnek, vagy hát akit itt a lapok női félként jelölnek, ezt te úgy változtasd meg, ahogy nektek jó. Szóval, hogy ő neki a múltbeli tapasztalatai egy kapcsolatokkal összefüggésben nem túl jók. Szeretné ő ezeket a negatív tapasztalatokat úgy elengedni, szeretné ő ezen túllépni, de nem azt mutatják a jelek, sőt, kifejezetten azt mutatják, hogy így a féltékenységgel összefüggésben, hogy ő neki már most vannak ilyen hűségelvárások, már most vannak olyan elképzelései, hogy mit tehet a másik fél, és mit nem tehet, és mivel ez egy új, most induló kapcsolat, viszonylag új stádiumban van, ezért itt határozottan azt érzem, hogy ez nagyon-nagyon korai a női fél részéről, és hát ez nem segíti elő ennek a kapcsolatnak a pozitív irányú fejlődését, de akkor megnézzük azt, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat mondjuk a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben? Megnézzük, hogyan alakul a kapcsolat. Lássuk, hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben. Hát nem tudom, hogy látva az előbbi lapokat, azt gondolom én, hogy a női fél
hangot ad az ő reményeinek és kívánságainak olyan stílusban, ahogy eddig tette, ami viszont újabb és újabb vitákhoz vezet, ami viszont a kapcsolatnak a betegedését okozza. És itt a férfi az úgymond hátat fordít ennek az egésznek, és befelé fordul lelkileg. Tehát ez alapján én azt mondom, hogy nem jó irányba fog változni a kapcsolat, de akkor a bosszúságra kérnék szépen még plusz információt. A bosszúságra kérek plusz infót. Igen, itt a kommunikáció valakit újra és újra arra emlékeztet, hogy ez a fajta vita, veszekedés emlékeztet, hogy most lehet, hogy újra kéne kezdeni, másképp kéne nekifutni, de mintha mégsem történne itt változás. És a betegségre is kérek. Ahhoz, hogy ez a betegség, tehát a kapcsolat ne érje el ezt a mélypontot, ez még megvan ez a kapcsolat, tehát hogy ne legyen szakítás belőle, ahhoz azt mutatják a lapok, hogy itt a női félnek egy nagyon nagy változáson kellene átmennie. Látjuk, itt a hátat fordít neki a férfi, az egész, mint ahogy mondtam, az egész kapcsolatnak hátat fordít, így lelkileg is, és így, mint fizikailag is. Tehát, hogy még van ez a kapcsolat, de hogy meg is maradjon, ahhoz a női félnek kell változtatni. Amennyiben magadra ismersz, vagy te vagy hajlamos arra, hogy hasonló stílusban fejezd ki a kívánságodat, a reményeidet, vagy ilyen túlságosan előre szaladsz. Tehát amikor még a másik fél még csak a találkozás öröménél tart, te meg már az esküvővel kapcsolatos terveidet szövegeted, ott akkor neked szól ez az ajánlás, hogy akkor kérlek még változtassál rajta, hogyha akarsz ettől a kapcsolattól valamit, mert ez így most nem lesz így, ebben az ütemben nem jó irányba fog haladni. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltál és megnézted. Kíváncsi vagyok, hogy mit szóltok hozzá, kérlek írjátok meg a kommentben, hogy ez így jó-e, tetszik-e, és nézzünk-e legközelebb is, és akkor megyünk is a másik csoportra, mert köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Ha lájkoltok és írtok azt is, úgy minden jót kívánok az 1-es csoport nézőinek is, és akkor lássuk a 2-es csoport nézőit. Sziasztok, 2-es csoport nézői! Lássuk, hogy ez a kapcsolat, akik ezt a csoportot választották, hogy erről a kapcsolatról mit lehet tudni, mi az, amit lehet tudni erről a kapcsolatról, hogyan áll ez a kapcsolat jelenleg, mi a jellemzője ennek a kapcsolatnak, lássuk. Azt tudjuk, hogy ez egy új kapcsolat, vagy egy újrainduló kapcsolat, vagy egy megújuló kapcsolat. De egyébként hogyan áll, mit lehet róla tudni? Hát ez egy olyan kapcsolat, valószínűsítem inkább, hogy megújuló, bár lehet, hogy ez egy olyan új kapcsolat, ahol hamar nyilvánvalóvá váltak az érzelmek, mert itt azt mutatják, hogy ebben a kapcsolatban bizony ott vannak a szenvedélyes érzések is egymás iránt, és arról is beszélnek, hogy itt a férfi is rácsodálkozva figyeli azt, hogy ő benne is kezdenek érzelmek megnyilvánulni, és ez minden esetre érdekes a számára.
Az első lap az állandóság lapja, ami arra utal, hogy azért ez nem egy pusztán véletlenül létrejött kapcsolat, hanem ez bizony irányítottan, mondjuk úgy, hogy az égiek által, a sors által irányítottan létrejött kapcsolódás, amit lehetséges, sőt biztos, hogy a felek azt így eltervezték születés előtt, és még rákérdünk, hogy mit jelent itt a gondolat, mi az, amin ilyen sokat gondolkodik például ez a férfi ebben a kapcsolatban. Hát lehetséges, hogy egy olyan problémával küzdő, ami mondjuk hogy egyrészt, egyik változat. Van neki egy meglévő tartós kapcsolata, amit egyelőre nem mond itt el, amit ő rejteget, és fél, hogy kiderül. És ez emiatt ugye hazudik ebben a kapcsolatban. Ez az A verzió. És van a B verzió, amikor nem a kapcsolatról, tehát nem egy meglévő, jelenleg is meglévő kapcsolatról nem mondja el az igazat, hanem arról, hogy ő neki vége lett egy kapcsolatának azért, mert mondjuk neki olyan függőségei vannak, ami szinte már toxikus, ami beteges függőség, amit egyelőre valamilyen módon tud kezelni, vagy legalábbis látszatra, de mégiscsak hatással lehet majd erre a kapcsolatra is. Tehát, hogy ő ezen gondolkodik ebben a jelenlegi szituációban. És akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Itt a férfi a múltban, vagyis hát a férfi sokat gondolkodik azon, hogy a múltban mennyi akadály és nehézség volt az életében, vagy például így a szenvedélyes érzések megélésében, hogy milyen akadályokkal nézett ő szembe, és akkor itt most a szerelemre is kérnék szépen, hát a kapunk azt, hogy milyen akadályok voltak ezek. Lehetséges, hogy itt az egyik ilyen akadály az volt, hogy a munkájával összefüggésben nem volt elég bevétel, vagy nem volt vagy ő úgy érezte, hogy az előző kapcsolatában, a kapcsolataiban az a munka, amit ő végez, az nem adott elég jövedelmet ahhoz, hogy ő kedve szerint elkényeztesse az ő választottját, ez is lehet, de az is lehet, hogy itt a B verziónál mondtam, hogy neki olyan függősége volt, alkohol, drog vagy bármi, ami elég költséges volt, és a jövedelme nem tudta fedezni azt is, meg még azt, hogy a kapcsolatára is a megfelelő mennyiségű anyagi forrás biztosítsa. Úgyhogy itt azért ez egy más jellegű kapcsolat, mint az előző volt, ahol az is lehet mondjuk, hogy ennek az előzménye, vagy a korábbi stádiuma az egyes csoportot választó kapcsolata. Ha úgy gondoljátok, akkor nézzétek meg azt is, mert lehetséges, hogy ennek az előzménye, de most megnézzük azt, hogy ők mit gondolnak egymásról, és hogyan éreznek egymás iránt. Kérnék szépen 2 lapot arra, hogy a férfi hogy érez a nő iránt. És a nő hogyan viszonyul a férfihoz ebben a kapcsolatban. Hát a
Férfi részéről én azt érzem, amit az előbb is már láttunk a kapcsolatnál, hogy ő neki az elköteleződéssel, a hűséggel összefüggésben vannak problémái, nehézségei, akadályai. Ott már ugyan megláttuk, de akkor most itt újra rákérdezek az ellenségre, hogy mit tudhatunk meg, és kíváncsi vagyok, hogy hasonló jön-e, vagy mi az, amit ő jelenleg akadályként él meg, és a hűségre is kérek szépen. Hát van összefüggés az előzőekkel, mindenképpen. Tehát, hogy amit az előbb mondtam B-verzióként is, hogy illetve az ára is érvényes, tehát, hogy mindaz, hogyha az van, hogy ő hazudik egy meglévő kapcsolattal összefüggésben, azt mutatják a lapok, hogy ez bőven akadályozza azt, hogy ő tisztán, őszintén merjen szeretni, tehát hogyha az A-verzió van, tehát hogy van-e neki másik valaki, akkor ebbe ezt őt megakadályozza benne, és ez a hazugság, és nagy változásra volna szükség, az viszont lehet, hogy egy még nagyobb problémát okozna, még nagyobb szerencsétlenséget. Ezért éli ő meg ezt a kapcsolatot így, hogy nagy akadályok vannak itt az elköteleződésben. Ha viszont itt függőségről van szó, akkor a függőségét kellene neki nagyon megváltoztatni pozitív irányba, és akkor lehetne szó arról, hogy ő mélyebb érzésekbe beleengedje magát, addig viszont, amíg ezt nem teszi meg, addig viszont hát csak úton van a mély érzések felé. Viszont ez még azt is jelentheti egyes esetekben, hogy mivel már úton van ezek az érzések felé, ezért ő hajlandó ezeket a hazugságokat, ezeket a negatívumokat, amit ő eddig nem mondott be, nem vallott be, ezen ő hajlandó változtatni, még akkor is, hogyha ez nagyon nagy problémákat fog nála okozni. Úgyhogy ez kisebb esetben, vagy kevesebb esetben érzékelem, de ettől függetlenül néhány néző esetén úgy gondolom, hogy még ez is benne van a pakliban, hogy ő hajlandó ezen változtatni. És a női fél részéről azt látjuk, hogy ő viszont boldog attól, hogy találkoznak, örül minden egyes lehetőségnek, amit együtt megélnek. Hát mivel ő még valószínűleg nem tudja, hogy ilyen dolgok vannak a férfinek a háttérben, de megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt a látogatásról. És a váratlan örömről. Hát igen, azt hiszem, hogy a női fél azt az energiát éli meg, hogy ő mindig ilyenre vágyott. Tehát az egy olyan, és azért lehetséges az, hogy a férfinál is már úton vannak az érzések, és hogy már ő is kezdi úgy érezni magát, hogy minthogyha valamilyen szerelmes, szeretetteljes állapotba kerülne. Ezt látható a nőnél, aki azt érzi, hogy ő egy ilyen társra, egy ilyen párra vágyott, és ez minden baját megoldja, minden problémáján segít ez a kapcsolat, hogy ez ő neki új életet, vagy ő belé új életet lehel, tehát hogy ő így tekint a társára, ami teljesen normális és teljesen lehetséges, de hát itt ennek mindig az ilyen kapcsolatok hátterébe érdemes megnézetni, hogy mi lehet. Mert például lehet az is, hogy ő nekik azért van ez a határtalan érzelem, meg biztonságérzés, meg szeretet egymás iránt, mert
olyan karmikus feladatuk van egymással, olyan sorszerű feladatuk, hogy ebben az inkarnációban nekik meg kell bocsátaniuk egymásnak, fel kell oldozniuk a másiknak tett fogadalmukat, mert előzőleg már mondjuk örök időkre hűséget esküdtek egymásnak, vagy hogy ők mást nem fognak szeretni, és ez akadályozza meg például őket abban, hogy más személyekkel kapcsolatosan mély érzésekre képesek legyenek, vagy mély testi megélésekre. Lehetséges ilyenek, és akkor ők ezért találkoznak, hogy például ezt feloldják. Olyankor is lehetnek ilyen nagyon korán, nagyon mély érzések, nagyon nagy biztonságérzések megtapasztalása egy-egy kapcsolatban, úgyhogy ez mindenképpen kérdéseket vet fel, és én javaslom, hogy ennek érdemes utána járni, de mindenképpen érdemes kiélvezni is, mert azért ez különleges élményt nyújt, az biztos. És megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat, mert látjuk, hogy itt azért mindkét fél részéről megvan a kívánság egymás iránt, még akkor is, hogyha a férfinál több titok van, mint kellene, de megnézzük akkor, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat. Erre kérnék szépen. Hogyan alakul? Olyan, mintha a női fél elkezdene a múlt dolgain rugózni, és például, hogyha ez a videó most arra késztet benneteket, hogy elkezdjétek a párotokat arról faggatni, hogy ő nála most mi a helyzet, akkor azt kérem, hogy ne tegyétek, mert akkor nem biztos, hogy rátok vonatkozik az a része a dolognak, mint ahogy az előbb mondtam, élvezzétek ki. Aztán majd kiforja magát, mert itt azt mutatják a lapok, hogy egyes esetekben az is lehetséges, hogy a múltnak a szembejövése, tehát az, hogy szembe találkozik a múlttal, vagy a nő, vagy a férfi, az elég nagy szomorúságot és vitát, problémát okozhat, de hogyha ezt meg lehet oldani, meg lehet előzni azzal, hogy nem firtatjuk még így a kapcsolat elején, hogy mi volt a múltban, vagy például nem szidalmazzuk a korábbi partnereinket, mert az nem vet jó fényt ránk, nem a partnerre, ránk, akkor talán ezzel is lehet megelőzni ezt a vitát vagy veszekedést, mert itt határozottan azt látom ebből, hogy vita, mert itt a végén ott van a remény, tehát ha ezen a pillanatnyi hullámvölgyön, vagy ez az átmeneti hullámvölgyön át evickéltek száraz lábbal, akkor utána egy jobb időszakot mutatnak a lapok, és azért mondom így javaslatok szintjén, hogy érdemes ezt úgy megoldani ezt az időszakot, hogy nem muszáj, nem kell belemenni, el lehet kerülni, nem kell felelősségre vonni, főleg mondom az elején, függetlenül attól, hogy már úgy érzitek, hogy 1000 éve ismeritek a másikat, és milyen jó együtt lenni. Ez egy olyan csapda tud lenni, amit mondjuk így az égiek állítanak elétek, különösen, hogy ott az előbb láttuk, vagy az első kérdésnél láttuk, hogy azért ez így elrendeztetett, fönt magasabb régiókban rendeztetett kapcsolódásról van szó, aminek egyik tesztfeladata lehet, hogy na egy ilyet hogy reagáltok le? Mennyire vagytok ti már alkalmasak arra, hogy egy ilyen szép kapcsolat a tietek legyen, szóval ilyen típusú tesztfeladatra gondolok én. Na, és akkor lássuk azt, hogy a szomorúságról mit tudhatunk meg.
Bizony, itt a párkapcsolatokról való kommunikáció az, ami elszomoríthat benneteket, vagy a jövőbeli, vagy a múltbeli, de inkább a múltbeli párkapcsolatokkal van ez összefüggésben, és akkor a bosszúságra is kérek. Ami nincs jó hatással erre a kapcsolatra, nincs jó hatással az érzelmek fejlődésére. És ugyan elmondtam azt, hogy a férfinak milyen lehetséges rejtélyei lehetnek, de nem jelenti azt, hogy a ti esetetekben biztosan van, úgyhogy ezt kérlek így kezeljétek, és ha van is, azt előbb neki magának kell megoldani, és nem tudtok rajta segíteni, nem tudtok neki tanácsot adni, ezt ő neki magának kell megoldania, mert mindannyian mi csak egy párkapcsolatban a vágyat tudjuk benne fölemelni, vagy turingolni, hogy akarja megváltoztatni, vagy pedig azt tudja csinálni, hogy ráébred arra, hogy ő így élt. Tehát más lehetőségünk nincsen arra, hogy segítsünk neki. Hogy megmondjuk, hogy mit szeretnénk, vagy szerintünk mi lenne a jó, az biztosan nem az ő segítségét szolgálja, illetve nem a párkapcsolatnak, nem ennek a kapcsolatnak az előnyére válik. Kivéve, hogyha megkérdez benneteket, hogy ti mit tennétek ebben a helyzetben, ha ilyen lenne, akkor lehet nyugodtan fordulni. Tehát ezt látszik ebben a kettes csoportot választók kapcsolatában. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és megírjátok azt, hogy mit szóltok ehhez az új kapcsolatra vonatkozó kérdezősködéshez. Ha tetszik, akkor kérlek lájkoljátok, vagy iratkozzatok fel, és mint az elején mondtam, ha nem hallgattátok meg, akkor lehetőség van arra, hogy még hónap végéig az 50%-os kedvezményt az egyéni kirakásra és egyebekre igénybe vegyétek, úgyhogy csak nyugodtan meg tudjuk oldani, de ha nem, akkor is köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!